Országos Tanoda Olimpia Ibrányban 2019-től már állami finanszírozással működnek az ország tanodái. Útfelújítás Érpatakon. Októberre elkészül az érpataki bekötő út 490 millió forintos felújítása. Változás az ingatlan piacon, sok a kiadó lakás, így megállt az albérletárak emelkedése. Fogadjuk el egymást, ez volt az egyik jelmondata a második országos Tanoda Olimpiának Ibrányban. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! A rendezvényre 15 intézmény gyermekei érkeztek, amelynek célja a hátrányos helyzetű fiatalok társadalmi integrálása és a sportos életmód megszerettetése volt. Az ország tanodái ebben az évben már hazai finanszírozásúak, ami biztosabb alapot nyújthat a hálózat további működéséhez, mondta el nyitó beszédében a társadalmi felzárkózásért felelős helyettes államtitkár. Ismét tanodai gyerekek lepték el az Ibrányi Városligetet. Az ország különböző pontjairól érkező csemeték különböző sportversenyeken és középkori lovagi játékokon mérhették össze tudásukat. Bár a szervezők sportrendezvényre készültek, az esemény célja nem a versengés, hanem az élményszerzés volt a mintegy 300 hátrányos helyzetű diák számára. Rendezvény célja megmozgatni a fiatalokat, főleg a tanodás világnak a fiataljait. Egy kicsit pályorientáció, hiszen sportos életmód hozzátartozik a mai generációhoz. Én úgy gondolom, nagyon fontos, hogy erre neveljük őket és erre orientáljuk, tehát hogy egy kicsit legyenek sportosabbak, mozogjanak. Itt 9-féle játékot próbálhatnak ki, 9-féle sportversenyt, amiben mindegyikben érmet szerezhetnek. Én úgy gondolom, maga az, hogy itt vagyunk egy különlegesen gyönyörű szép helyszínen, maga az, hogy összefogott 15 tanoda és részt vesz egy ilyen olimpián, idén már másodszor, vagy tavaly volt az első, idén a második. Ez úgy gondolom, hogy egy fantasztikus gyerek. A társadalmi felzárkózásért felelős helyettes államtitkár arról beszélt, hogy a tanodák fenntartásában fontos változás következett be 2019-től kezdődően, mely leginkább a finanszírozás átalakítását jelenti. A bizonytalanságot kellett megszüntetni, hiszen aki Európai Uniós pályázatot már végrehajtott, az tudja, hogy jó kezdeményezéseknél is sokszor előfordult, hogy mire az új támogatási rendszer elindult, addigra akár egy-két év is eltelt, és már lejárt a pályázat. Tehát jó dolgot elindított, két-három évig tudta csinálni, és a szélnek eresztette a szakembereit, mert az következő pályázat lehet, hogy csak egy vagy két év múlva íródott ki. És ez a kezdeményezés, ez a tanoda, ez bizonyított, tehát önmaga a program, és annyira jónak tartotta a kormány, annyira eredményesnek, hogy úgy döntött, hogy nem lehet ilyen bizonytalanságban tartani, hanem igenis ennek folyamatosan segíteni kell a gyerekeket. Tehát tulajdonképpen ezt az anyagi bizonytalanságot szüntette meg. Az államtitkár hozzátette, jelenleg 198 tanoda segíti a gyerekek délutáni tanulását, szervez kulturális és sporteseményeket, melyek mellett fontos, hogy a tanodák egymásra is támaszkodhassanak a hétköznapi működésük során, és a felzárkóztató programok is végig kísérjék a diákokat egészen az egyetemig. Biztosítani kell a nyíregyháziaknak azt a lehetőséget, hogy nyitott ablak mellett is nyugodtan tudjanak aludni, hangzott el a Szövetségben Nyíregyházáért szerdai sajtótájékoztatóján. A párt képviselő jelöltje ezt az igényt Oroson fokozottan érzékeli, ezért nagyobb hangsúlyt fektetne a közbiztonságra. Vas Zoltán hozzátette, a körzetben fontos lenne a rész önkormányzat visszaállítása is. Oroson korábban működött már rész önkormányzat, sajnos ez az elmúlt ciklusokban megszüntetésre került. Nagyon fontos lenne azért, mert Oros egy nagy városrész, több mint 7000 szavazóval rendelkezik, és nagyon sok probléma van Oroson, és nagyon sok megoldandó feladat. Ezért kell a rész önkormányzat, hogy a lakosok tudjanak helyben kommunikálni az önkormányzattal, az önkormányzati képviselővel, és a rész önkormányzatnak lenne az a feladata, hogy ezeket a kéréseket, feladatokat továbbítsa a városvezetés felé. Októberre elkészül az érpataki bekötőút 490 millió forintos felújítása. A településen átvezető két sávos útszakaszt 5,5 km hosszan újra aszfaltozzák. Ez az út körülbelül 40 éve nem újult meg. A választókerület a Magyar Falu Program forrásaiból eddig közel 1,2 milliárd forintot nyert. Dolgoznak a 49-121-esen, vagy ahogy jobban ismerik, az érpataki bekötőúton. Most még jelzőlámpás forgalom irányítás van a két sávos szakaszon.
A tervek szerint szeptember végére, október elejére befejezik a felújítást. Bár ez az út köti össze a települést a környező városokkal, mégsem újították fel közel 40 éve. Én emlékezetem szerintem még csinálva nem volt, csak faudot, olyan, mint egy nadrágra teszünk egy faudot. Hát ez meg nem munka. Hát meglátszik a mutassal mindenütt, ahol faudozva volt. Végig lehet menni. Amint egy 5,5 kilométer hosszú szakaszt 490 millió forintból korszerűsítik. A településen nem ez az egyetlen fejlesztés. Az iskola energetikai felújítására 130 millió forintot nyert az önkormányzat. A helyi konyha 24 millió forintból újul meg, illetve a közbiztonság is javul a közeljövőben. 13 új útszakaszt tudnak bekapcsolni a kamerarendszerbe, 13 új eszköznek köszönhetően, közölte a polgármester. Egy útpályázatunk is nyert, a Táncsics utat teljes egészében fel tudtuk újítani, az közel 17 millió forint volt, úgyhogy másfél év alatt szinte azt lehet mondani, hogy amit 10 év alatt nem kaptunk, az másfél év alatt, amit csak lehetett, Érpatak úgymond megkapta. És az elkövetkezendő években szintén azt szeretnénk, hogy kihasználni ezeket a lehetőségeket, hogy amire ugye csak a településnek azt mondhatom, hogy mindenre szüksége van, mert nagyon sok éven keresztül nem történt semmiféle felújítás, karbantartás, fejlesztés ezen a településen. Eddig 4 programcsomagra pályázhattak a települések a Magyar Falu programban. Egyházak és önkormányzatok igényelhettek forrást közösségi terek fejlesztésére, egy kiírás az orvosi rendelők felújítását és az orvosi eszközök beszerzését célozta. Ezekre közel 50 pályázatot nyújtott be a térség 29 érintett települése, közölte Simon Miklós képviselő. 27 nyertes pályázatunk van a választókerületben. Ennek összértéke 250 millió forint körül van. Ez a 27 pályázat 18 településen oszlik meg. A 27-ben a két legnagyobb, ami Isten igazából nem pályázat volt, mert hogy a Magyar Közút felmérte ugye az utak állapotát, és arra a következtetésre jutott, hogy a választókerületben két út van nagyon rossz állapotban, de hát ezt mi tudtuk, hiszen használjuk nap mint nap ezeket az utakat. Ilyen formán az Érpataki bekötő út mellett az Ömbölyi bekötő út is megújul, ami Ömbölyt és Nyírbélteket köti össze. Azt a szakaszt szintén 490 millió forintból korszerűsítik. Szeptember 5-ig lehet jelentkezni az október-novemberi érettségi vizsgákra, közölte az Oktatási Hivatal. A tájékoztatás szerint a jelentkezők rendes, szintemelő, kiegészítő, ismétlő, pótló és javító vizsgát is tehetnek, ugyanakkor előrehozott érettségire nincs lehetőség. A vizsgázók a kijelölt középiskolákban és kormányhivatalokban adhatnak számot a tudásukról. A vizsgaidőszak október 11-től november 22-ig tart, a középszintű írásbeli vizsgákat október 11-e és 25-e között tartják, míg a szóbelik november 18-a és 22-e között lesznek. Több ingatlan vár bérbeadásra, mint azt a piac megkívánná. Ennek következményeként az albérletek havi díja jelenleg nem drágul, az eladó lakásokra pedig megnőtt a kereslet, a vásárlók körében elsősorban a babaváró támogatás örvend nagy népszerűségnek. Ugrásszerűen megnőtt azoknak a befektetőknek a száma, akik kiadás céljából vásárolnak ingatlant. A lakások iránti kereslet ugyanakkor számottevően nem változott az elmúlt hónapokban, így ideiglenesen megállt az albérletárak emelkedése. A drágulás annak ellenére sem következett be, hogy nyár végén megnő az érdeklődés az albérletek iránt az egyetemre bejutott fiatalok körében. Maradtak az árak, nyilván itt a 100 000 forint havi bérleti díj alatti ingatlanok kerültek a porondra, azok a megfizethetőek, mert ugye a szülőknek amellett, hogy biztosítani kell a gyereknek a bérleti díját, a tanulmányait is és az egyéb költségeit is. Az eladó lakások esetében a tendencia közben azt mutatja, hogy az alacsony kamatozású hiteleknek és állami támogatásoknak köszönhetően megnőtt a kereslet ezekre az ingatlanokra. A falusi csok július 1-jei bevezetése óta megélénkült a vidéki ingatlanok piaca, és a babaváró támogatás is nagy népszerűségnek örvend.
Mivel a babaváró hitelnek van egy olyan szuper tulajdonsága, hogy nem szükséges jelzálog bejegyzés, tehát nem jelzálog hitel, ezért érdekesebb az emberek szemében, és nagyon fontos, hogy szabad felhasználású hitelről beszélünk. Tehát akár egy nyaralót is megvásárolhat belőle egy fiatal pár, ahová ugyanúgy a három gyereknek a jövőjét tudja biztosítani, és esetleg el tud indítani egy vállalkozást, autót tud venni. Tehát annak a felhasználása sokkal szabadabb, mint egy csoknak, mert ott ugye ott az ingatlanra kell költeni, ott nincs más lehetőség. A nemrég megjelent új magyar állampapír plusz vonzó alternatívát jelenthet azoknak, akik új lakásba fektetnék a pénzüket. Ennek igénybevételével ugyanis kedvezőbb hozam érhető el ingatlan vásárlás esetén, ami az előrejelzések szerint a közeljövőben csökkenti a befektetési célú lakásvásárlók számát. Az ingatlan piacot érintő további változásokról, aktualitásokról szerda esti 35 perc című műsorunkban foglalkozunk bővenben. Závada Péter költő, drámaíró és zenész volt a Bencs Villa Több Szemközt című program sorozatának legutóbbi vendége. A kortárs magyar irodalom egyik ismert és elismert alakja beszélt zenei karrierjéről, versírásról és színházi munkáiról is a nyíregyházi közönségnek. Závada jelenleg színházi bemutatóra készül, újabb verses kötetét pedig egy-két éven belül tervezi kiadni. A kortárs hazai kulturális élet olyan sokoldalú szereplője Závada Péter, aki több területen is alkot. A költő, drámaíró és zenész volt a Bencs Villa legutóbbi vendége kedd délután. Závada Péter 14 évesen először zenei karrierbe kezdett, a 20 éven át működő Kezdett Fiai zenekar egyik alapítója. Kovács Dénesnek arról is mesélt, hogy bár író édesapja Závada Péter, és édesanyja, aki művészettörténész kiállítás rendező volt, egy hagyományos művész életmódot és értékrendet mutattak neki. Ő más irányban kezdte keresni a saját útját. Akkor elkezdtem hallgatni ezeket az amerikai hip-hop számokat, meg rap számokat, és hallottam, hogy milyen elképesztően játékos az a nyelv, amit ezekben a számokban hallani lehet. És ezzel párhuzamosan pedig folyamatosan jártam felolvasó estekre, mert az édesapám nem tudott hova tenni engem, és akkor vitt magával, és hallottam mondjuk Parti Nagy Lajost, vagy Kovács András Ferencet, vagy tudom én a Váradi Szabolcsot, Tóth Krisztinát felolvasni, és akkoriban, ugye 90-es évek közepe vége felé, ez abszolút egy ilyen játékos, posztmodern stílus volt, menő a költészetben is. Tehát, hogy manapság sokkal komolyabbak a fiatalok versei, mint akkoriban. És akkor valahogy ez a két irány összekapcsolódott bennem. Saját bevallása szerint egy idő után a dalszövegírás már nem volt elég számára. Ezt a spektrumot szerette volna tágítani, amikor elkezdett versekkel foglalkozni. Ezeket 2009 óta publikálja, azóta pedig három verses és egy drámakötete is megjelent. Az elmúlt években több színházi rendezővel is dolgozott együtt, szövegkönyveket ír vagy átír darabokhoz, de saját drámáját is színpadra vitték már. Valahol mégiscsak ugyanazokat a készségeket veszik igénybe ezek a feladatok, tehát mégiscsak az ember szövegekkel foglalkozik, úgyhogy nem is tudom, vagy nem is szeretem ezeket ennyire határozottan elválasztani egymástól. A vers az nagyon fontos számomra, az mindentől függetlenül állandóan jelen van az életemben. A drámaírás is ilyen, és a különböző színházi feladatok, amikre fölkérnek, azok pedig általában ilyen időszakosan, esetlegesen alakulnak attól függően, hogy épp mire van igény. Tehát ezek így gyakorlatilag folyamatosan, organikusan alakulnak. Amikor elkezdte verseit publikálni, még nehezebben viselte a kritikát, ma már jobban tudja kezelni. Édesapja szintén a kortárs irodalmi élet meghatározó szereplője, de Závada Péter kiemelte, ettől még nem jelentették meg verseit. Első művét például direkt álnéven küldte el a Holmi folyóirat szerkesztő bizottságához. Verseit több nyelve is lefordították az elmúlt években. Eddig ugye angolra, németre, románra fordították a verseimet, tehát leginkább az angolt beszélem ezek közül, és az elképesztően jó érzés, amikor látom, hogy angolul is működik a szöveg, és beszélek annyira angolul, hogy lássam, hogy ez mondjuk stílárisan hogyan alakul. Hát fantasztikus érzés, amikor az embert lefordítják, és látja, hogy ez működik, tehát
Most voltam nemrég Rotterdamban egy ilyen nagy nemzetközi költészeti fesztiválon, és akkor ott felolvastam az angol szövegeimet is, és nagyon jó érzés volt látni, hogy ez így eljut az emberekhez. Závada Péter jelenleg az Örkény Színházban dolgozik egy rendhagyó Rómeó és Júlia darabon, de van saját dráma ötlete, illetve verseket is ír. Következő kötetét 2020-2021 környékére tervezi. A zene az, ami jelenleg háttérbe szorult a prioritások között. A nyíregyháziak korában már találkozhattak színházi szövegével. Födó a Hülyéje című vígjátékát dolgozta át a Balek címmel, Bíró Bencével és Fehér Balázs Benővel. Ezt a Móricz Zsigmond Színházban láthatta a közönség. A héten két versenyen is rajthoz áll Szikszai Róbert azzal a céllal, hogy teljesítse a katari világbajnokság kiküldetési szintjét. A nyíregyházi diszkoszvetőnek 65 métert kellene dobnia ahhoz, hogy biztosan ott legyen Dohában a szeptember 27-én kezdődő VB-n. Fogynak a napok és a lehetőségek, már csak két versenye van Szikszai Róbertnek arra, hogy megdobja a világbajnoki kvalifikációs szintet. A nyíregyházi diszkoszvető az elmúlt héten a veszprémi dobógálán 59 méter 29 cm-es teljesítménnyel az első helyen végzett, a budapesti szuperliga döntőn pedig 60 méter 94 cm-rel a második helyet szerezte meg Kerekes László tanítványa. Csütörtökön egy fővárosi meghívásos versenyen, vasárnap pedig a székesfehérvári csapatbajnoki döntőn lép dobókörbe Szikszai, aki elmondása szerint jó erőben érzi magát, és az elmúlt heti edzéseken a VB szinthez közeli eredményeket ért el. Veszprémben nyertem egy versenyt, a szuperliga döntő második, itt lettem 60 méter 94-en. Igazán nem éreztem azt, hogy jól dobtam volna. Stabilan dobtam ezeket a 60 métereket, úgyhogy ha egy jó eredmény lett volna, egy olyan 64 méternek örültem. Úgy érzem, hogy fizikálisan rendben vagyok, igazából ezt fejbe kell helyre tenni itt a mozgást, és ha sikerül, akkor a héten ezen a két versenyen sikerül megdobnom a szintet Dohába. Nyomást nem helyezek magamra, mert abból szerintem jó dolog nem fog is ülni. Úgy gondolom, hogy ha azt, amit edzésen tudok, azt tudom hozni, akkor megvan a szint, bizony benne sikerül. A jelenleg legjobb három hazai diszkoszvetőnek számító Kővágó Zoltán, Huszák János és Szikszai Róbert egyaránt a világbajnoki részvételre hajt, így akár egymás is motiválhatják a két versenyen. Tavaly évben, amikor a 64-35-et dobtam, ott ugye Zoli 65 méter 50-et dobott, és biztos vagy benne, hogy ha ő ott nincs, akkor én sem dobok egyéni csúcsot. Mindenféleképpen motiváló az, hogyha tényleg egy nagyot dob valaki, és akkor tudom azt, hogy le kell őt dobnom. A világbajnoki szint 65 méter, de akár kisebb eredménnyel is el lehet jutni Dohába, mivel a szervezők a világranglistáról töltik fel a 32-es mezőnyt, amennyiben kevesebben érik el a szintet. A nyíregyházi atléták közül a gyalogló Helebrant Máté már korábban biztosította helyét a világbajnokságra utazó magyar csapatban. Megnyerte a 7. Gyurasics István emléktornát a Hübner Nyíregyháza Blue Sharks, a kék cápák az elődöntőben a Veszprém, a döntőben pedig a házigazda budapesti Honvéd csapatát győzték le. A torna legjobb játékosának Tóth Gergelyt választották meg a szakemberek. A nyíregyháziak pénteken Salgótarjánban lépnek pályára. Egy korábban nem tervezett tornán léptek pályára az elmúlt hétvégén a nyíregyházi férfi kosarasok. A budapesti Honvéd 7. alkalommal rendezte meg a Gyurasics István emléktornát, amelynek tervezett részvevői közül egy olasz csapat lemondta a szereplést. A szervezők a kék cápákat kérték fel, akik örömmel vállalták a beugró szerepét. Az első mérkőzésen a Veszprém volt a nyíregyháziak ellenfele, és Siska János együttese 91-69-re megnyerte a találkozót. Megvalósítottunk sok mindent abból, amit szerettünk volna változtatni ebben az évben a csapatjátékán, viszont azt hiszem, hogy a felkészülésünkben mi egy picit előrébb tartunk, mint a Veszprém, ez is eredményezhette ezt az arányú győzelmet. Ahogyan korábban említettem, nem kell nagy jelentőséget tulajdonítani neki, de azért a Veszprém egy erős csapat, és tudjuk, hogy tavaly a bajnokságban hogyan szerepelt. Ennek tükrében azért úgy gondolom, hogy mindenféleképpen egy kicsit tiszteletet parancsol azért az, ahogyan játszottunk a hétvégén. A döntőben a házigazda budapesti Honvéd ellen 97-75-re győztek Busiványék, akik így elhozták a győztesnek járó vándorsellegét.
Ezen a mérkőzésen tudtuk legjobban megvalósítani azt az elképzelést, amit mi szeretnénk ebben az évben kialakítani. Úgy gondolom, hogy a csapat fegyelmezett volt végig, és nagyon szépen küzdött, és az erőlétben is azt hiszem, hogy felül tudtuk múlni a Honvédot. A torna legjobb játékosának, a Kék Cápák centerét, Tóth Gergelyt választották meg a szakemberek. A szakmai igazgató szerint az új játékosok is egyre jobban beilleszkednek a csapatba. Alapvetően elégedettek lehetünk az új játékosokkal. Szobidani ugye egy idősebb, tapasztalt játékos, nem volt kérdés szerintem, hogy mennyi idő alatt illeszkedik be a csapatunk szerkezetébe. Andris pedig szép lassan egyre följebb jön és egyre rutinosabb lesz, vagy egyre több tapasztalatot szerez. Neki kell az, hogy mérkőzéseket játszon, hiszen az elmúlt évben Amerikában volt, ahol nem a legnagyobb hangsúly az ő játékára irányult. Olivier pedig szép lassan kezdi fölvenni a ritmusunkat. Ő a tavalyi évben sérült volt, egy kicsit nehezebb lesz visszatérnie, de természetesen szépen dolgozik, és ott lesz majd a csapatunkban. A nyíregyháziak legközelebb pénteken játszanak edzőmeccset, akkor Salgótarjánban szerepelnek majd a Kék Cápák. Sitko Ernő elmondta, hogy már elkezdték a légiós keresését, de nem akarják elsietni a külföldi játékos kiválasztását. Híradunk végén, nézzük a legfontosabb híreket még egyszer néhány mondatban. Újra összemérhették tudásukat a sportolni vágyó tanodás gyerekek Ibrányban. Az országos tanoda olimpiára 15 intézmény gyermekei érkeztek, amelynek célja a hátrányos helyzetű fiatalok társadalmi integrálása és a sportos életmód megszerettetése volt. A hálózat intézményei ebben az évben már hazai finanszírozásúak, ami biztosabb alapot nyújthat a további működéshez, hangzott el a rendezvényen. Októberre elkészül az Érpataki bekötőút 490 millió forintos felújítása. A településen átvezető két sávos útszakaszt 5,5 km hosszan újra aszfaltozzák. Ez az út körülbelül 40 éve nem újult meg. A választókerület a Magyar Falu Program forrásaiból eddig közel 1,2 milliárd forintot nyert. Több ingatlan vár bérbeadásra, mint ahogy azt a piac megkívánná. Ennek következményeként az albérletek havidíja jelenleg nem drágul. Az eladó lakásokra pedig megnőtt a kereslet. A vásárlók körében elsősorban a babaváró támogatás örvend nagy népszerűségnek. A nemrég megjelent új Magyar Állampapír Plusz közben vonzó alternatívát jelenthet azoknak, akik új lakásba fektetnék a pénzüket. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták szeptember 4-én, szerdán. Friss hírekkel legközelebb holnap este várjuk majd önöket. Tudósításainkat addig is visszanézhetik a weboldalunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra! Szerdán gyengén felhős idő várható, csapadék nem lesz. Az északkeleti szél eleinte a Tiszántúlon élénk lesz, majd estére mérséklődik a légmozgás. A legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet 8 fok körül alakul. Csütörtök estig kevés gomoly felhő, sok napsütés várható, csapadék nem lesz. A változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad, a legmagasabb nappali hőmérséklet 27 fok körül alakul. Péntek délutánig még a napsütés dominál, de a kánikula nem tér vissza. A hétvégén és a jövő hét legelején azonban csapadékos időszakra készülhetünk, több hullámban valószínű eső, zápor, akár zivatar is. A maximum hőmérséklet pedig többnyire csak kevéssel 20 fok felett alakul.